Ezek a képek szinte olyanok, mint a hangszerek, tehát zenét sugároznak. Kettő dolog biztos van, ami az életemben meghatározó volt, az egyik a zene, a másik pedig a festészet. Jó részt mindkettő egy életen át kísért. A zenei ismereteimet itt szereztem Aszódon, akkoriban még az intézetben voltunk. 56 után, 1957, 58, 59, 60. Voltunk legalább 200-300-an, sok-sok gyerek volt az intézetben. Azoknak a jelentős része egy 56-os kolónia volt. Csupa-csupa olyan gyerek, akik a forradalom miatt kerültek oda valamiért. Tehát itt tanultam zenét, a 10. szakaszba, a zenész szakaszba Dénes István nevelő úr tanárom irányításával és Vácról is járt ide egy öreg zenész ember, Várszegi bácsinak hívtuk. Ez volt az alapja annak, hogy én valaha is elkezdtem a szinesztéziás lehetőségeimet, adottságaimat is igénybe véve ilyen zenei témájú képeket festeni, konkrétan zeneművekről, aminek a hangulatát igyekeztem végül is kifejezni ezeken a képeken. Tehát gyerekként voltam itt, sok-sok szeretetet kaptam, segítséget kaptam, sok szép élményem volt az intézetben is, a városban is. Akkoriban azokat a gyerekeket egész biztos másképp is kezelték a nevelők. Hát ezt mi akkor így gyerekfejjel nem igazán gondoltuk át, de biztos, hogy így volt. Tehát akkor indult ez a kapcsolat az intézettel, a várossal, ami most is már réges-rég nem gyerekként, hanem 84 éves idős emberként mind a mai napig él, és kitörölhetetlen is lesz egészen addig, amíg csak el nem távozom az univerzumba. Többször jártam a Istvánnál Gödön, amikor a kiállításra készültünk, a Morpheus Galériá kiállítására, hát akkor válogattuk a képeket, és hát ott kerültek elő 56-os témájú képek is. Megcsodáltam, hogy ez milyen jó. Mondta, hogy ez is egy sorozat. Aztán vége lett a Morpheus Galéria kiállításának, visszavittük a képeket, és egyszer csak írt az István nekem egy levele, hogy nagyon nagy szeretettel fölajánlaná ezt az 1956-os sorozatát az Aszódi Petőfi Múzeum számára. És ez nekünk nagyon megtisztelő volt, és azonnal válaszoltam neki, hogy ilyen megtiszteltetés azért ért már minket, de nem sűrűn, tehát befogadtuk, és azóta ezt megőrizzük, már többször kiállítottuk egyébként, a kastélyban is ki volt állítva, valamelyik október 23. ünnepségen is szintén ki volt állítva, és most pedig itt a könyvtáram, egyben zeneiskola is, itt az intézmény kistermében, a kis galériában lettek kiállítva az 56-os képei Istvánnak. Igen, itt vannak a képek, végre igazán jó otthonra találtak. Nagyon örülök, hogy itt lehetnek Aszódon, ahonnan valamikor én indultam. Útra indítottak, megkaptuk a talentumainkat, hogy aztán azzal gazdálkodjunk, abból építkezzünk, hozzunk létre valamit tehetségünk, szándékaink szerint. Hát most ezek a képek itt, meg az, hogy mi itt vagyunk, ez mutatja azt, hogy most az elszámolás időszaka elkövetkezett, és biztos, hogy tudtam valamilyen mértékben emberhez méltó módon hasznosítani azokat a talentumokat, amiket itt kaptam az akkori nevelőimtől, tanáraimtól. Ezek az 56-os képek a 50. évfordulóra készültek végeredmény, aztán a 60-on is úgy szintén Kőbányán voltak kiállítva, egy külön termet kaptak ezek a képek, akkor egy 56-os festménykiállítás kapcsán elérkezünk a 70. évfordulóhoz. Ezek a képek mindig emlékeztetnek a valamikori eseményre. Kíváncsiak vagyunk arra, hogy te mire gondoltál, mi alatt ezt a beszélgetést hallgattad. Kérünk téged, hogy kommentelj és oszd meg ezt a videót barátaiddal és ismerőseiddel.